Hello mindenki, ez az új leltár videó, és hát új szatyor, nem az enyém, illetve hát most már ugye az enyém, új eszközök kerültek elő, mert ezt kaptam a mai napon. Ez például egy 10-es vinyó, ami így az élére van állítva. De mi van még ebben a csoda dobozban? Tadá! Csoda memória! Csoda memória van benne, 2 darab. Egy csoda emberkétől. Úgy hívják, hogy Tamás. Thomas. A többiek úgy hívják, hogy Superman. Egy igazi hős. Miért hős? Azért hős a Thomas, mert olyan készülékeket hoz, ami egy per pillanat neki nem kell ugyan, de másoknak az életét ezzel jobbá teheti. Thomas, remélem felismered a szatyrodat. Igen, itt van a szatyor Ercsibe. Igen, hazahoztam, most értem vele haza, és éppen csomagolom ki belőle a csoda memóriát, ami baromi nehéz egy kézzel, mert ezt tudtátok eddig is, hogy micsoda baromi nehéz ezt egy kézzel kicsomagolni. Fenébe. És a kísérleti majmok egy kézzel csomót kötnek, hallod? Én meg nem bírom kinyitni ezt a vackot. Na. Most ez mi? Ezen két, ez jó. Na, haver, kezd egy kicsit elegem lenni. Ezt inkább ide leteszem oldalra. És akkor kibontom, jó? Mert amit itt eddig csináltam, az nagy semmi. Két kézzel kicsit könnyebb, hogy őszinte legyek. Szóval a kedves Tamásunk, akit én elneveztem Hős Tominak, küldött, pontosabban, teljesen őszintén és korrektül fogalmazva, hozott, saját két kicsi kezével meg lábán jött. 2 darab memóriát, ezt most nem tudom megmutatni, mert tiszta béna vagyok. Idehozom a fényre, jó? Hozott 2 darab SD-ramot. A 2 darab SD-ramnak az a hatalmas előnye, hogy állítása szerint és a felirat állítása szerint ezek 512-es memóriák. Hallod? De utálom ezt a rohadt autózoomot. Borzasztó lassú vagy, dögöljéhen. Szóval remélem látjátok, 512-es maum ramok, 133-as sebességgel, ami teljesen természetesen a... Jaj, bocsánat, az volt a zoom. Szóval ami teljesen természetesen az SD kártyák, tehát az SD memóriáknak a elméleti legnagyobb sebességén, most így hirtelen úgy tudom. Úgyhogy ezek ünnepélyesen be is lesznek téve mindjárt. Van még más is, amit Thomasunk, a hős Tomi hozott. DVD, és rajta van egy ilyen rendkívül idióta szöveg, amit nem igazán sikerült megértenem. Ide jövök a fényhez, persze. DVD RV. Vágod? Ez a hülye Tomi, ez a marha, egy DVD írót ajánlott föl. Nem mondanám, hogy értem, hogy hova tette a józan eszét, és miért kezd el fejlett ember módjára gondolkozni, nem úgy, mint a többi. Nem tudom, hogy a csiszoló papír mit ártott a DVD írónak, de haver, egy szavam sincs. A legfontosabb, amiért végül is a Tomi idejött, a többi az mind maradék. Igen, és igen, a VGA kábel, és igen, egy sima D-sub. Kicsit gipszes, de szerintem ezt az építőipari megjelenésem okozhatta. Másik vége pedig ugyanúgy D-sub. Tehát ez megy is a monitorhoz. És ami még benne van, ez a Tomi egy hős, komolyan, figyeld. Még egyszer itt az acskó, látod, ugye? Mit hozott ez a hülye? A vinyókábel, idekábel. De király. Szóval, igen, erre volt szükség. Úgyhogy ez a két gép, ami itt fölül van, pontosabban ugye ez a két gép, ami itt most jelenleg van, ugye a két monitorra, készen áll? Egyetlen egy hátrányosságunk, hogy nincsen hozzá billentyűzet egyelőre. De tudod mit? Tomi azt mondta, hogy hoz azt is. Mert neki 1 darab billentyűzete van elfekvőbe. Úgyhogy igen, egyszerűen a felső gépet a Tomi fejezte be. Én csak összerakom az alkatrészeket, azt ennyi. Úgyhogy ez az alsó a 49-dik, és a felső az 50-dik gép, amit ingyen felajánlunk a valóban rászorulóknak, mert tényleg rászorulók, mert én magam ellenőrzöm. Úgyhogy, kedves Thomas, érezd magad teljesen hősnek, mert az 50-dik jubiláló gép az a te kezed munkája miatt lett éppen per pillanat elérhető.
ennyi. Úgyhogy mindent köszönünk, és folytatjuk így tovább, ahogy eddig megtettük. És majd remélhetőleg az a két felső alaplap, ugye a felsőbe abba való ez a kettő memória, amit hozott a Thomas. Szóval a felsőben már memória is van, itt vannak ugye a videokártyák, meg a hálózati kártyák, meg minden vacak, tehát abba is minden van, ahhoz is kéne ugyanúgy ház, monitor, billentyű, egér, stb. És nem állunk meg, gördülünk tovább az ilyen Thomashoz hasonló egyéni hősök miatt. Úgyhogy csak így tovább.